joined the president of the Hungarian Friends of Hemophilia, and László Csúlya would like to greet you for this occasion. Tisztelt professzor úr, szeretettel köszöntjük itt a Magyar Hemofiliások nyári táborának a mai napi rendezvényén. A nyári táborunk az idestől a 2000 óta van megszervezve. 5 napos tábor tartunk minden évben, és a táborunkon eleinte 30-40 ember volt, és már 10 éve 200 embernél is több jön el. Ami egy magyar sajátosság, és nem jellemző külföldön, hogy nem csak a hemofiliás jön el a táborunkba, hanem kérjük, hogy legalább egy hozzátartozót, tehát egy családtagot, feleséget vagy gyermeket hozzon magával, azt a családtagot, aki segít neki a mindennapi életébe, aki meg akarja tanulni a hemofilia gyógyításnak az otthoni feladatait. Tehát most a közönségben ülnek anyukák, apukák, testvérek és maguk a hemofiliás betegek, illetve néhány asszisztens, nővér és orvos, gyógytornász is. És a professzor úr engedelmével ennek az előadásnak az anyagát az internetre is fel fogjuk tenni, tehát a YouTube-on azok a hemofiliások is megnézhetik, és azok a családtagok is, akik valamilyen ok miatt nem tudtak eljönni a táborunkba. A professzor úrt azért hívtuk meg erre az összejövetelre, erre a táborunkra, mert szeretnénk hallani, látni, hogy milyen sikerek, milyen eredmények vannak külföldön, összehasonlítani a magyar hemofilia ellátást a külföldi ellátással, németországi példákkal. Egyrészt tanulni, másrészt annak is örülünk, ha megerősíti a professzor úr, hogy a hazai ellátásunk van alkalmazott gyógyító eljárások, azok sikeresek és jó. Csak annyival tudom még kiegészíteni a gondolatokat, hogy a Pia Petrini Stockholmi Karolinska klinikának az orvosa is részt vett itt Magyarországon a hemofiliások baráti köre táborán, és az ő terápiás tapasztalatait is megosztotta, és megbeszéltük, hogy mi az, ami a magyar ellátásban más, mi az, ami a magyar ellátásban sikeres, és nagyon kiegyensúlyozott, jó beszélgetés alakult ki a magyar gyerek hemofilia ellátásról. Úgyhogy köszönettel vettük az ön jelenkezését, és hogy elfogadta a meghívást, és kérem, hogy tartsa meg az előadását. To the audience where you work and some words. So Professor Oldenburg az egyik legnagyobb hagyománya rendelkező hemofilia centrumnak a vezetője. Ott dolgozik Bonnban, ahol az inhibitor első kezelése megtörtént. Ő elődje volt professzor Brachmann, aki az immuntolerancia indukciót bevezette, és Oldenburg professzor pedig hát méltó utódja, és a legnagyobb németországi centrum, Németország más részéről is sokan járnak a Bonni központba, de világszerte az egyik legnagyobb hemofília központnak a vezetője. So that was my introduction, and I give you the word now. Yeah, thank you very much. It's a great pleasure for me to participate in this patient organization meeting.
Nagyon örömmel vette a meghívást, és örömmel vesz részt ezen a előadáson. Annál is inkább, mert a hemofília egy nagyon érdekes, érdekfeszítő időszakra jutott el. Új kezelési módok kerültek most már a klinikumba, a bevezetésre, és hát ezekről szeretném majd beszélni. So these are my conflicts of interest. Ilyenkor be kell mutatni, hogy milyen érdekeltsége lehet. Ez lesz a következő via, bár ez most nem került bemutatásra. And this slide here. Nagyon fontos diának tartja, mert az előadás első részének teljes bevezetését adja. A jobb profilaxissal fog foglalkozni az előadás. Tehát nagyobb tudásunk alakul ki az eredményes profilaxisról, és egyértelművé vált, hogy magasabb völgyi értékekre kell törekedni, tehát a következő beadás előtt magasabb legyen a faktorkoncentráció. Ennek az elérésében pedig most már versengő gyógyszerek és gyógyszermechanizmusok is rendelkezésre állnak, tehát például ugye a Hemlibra, emicizumab, vagy a hosszított felezés idejű készítmények alkalmasak lehetnek ezeknek a nagyobb igényeknek a kielégítésére, és egyre inkább ezért lehetővé válik a célként a spontán nulla ízületi vérzést kitűzni az éves ízületi vérzés gyakoriságra. A megelőzés szempontjából persze a legfontosabbak a mozgásszerű következmény. És ezért erre szeretném most néhány diában koncentrálni. Ugyanis hát önök betegek is tapasztalhatták, hogy annak ellenére, hogy adott esetben a folyamatos profilaxis kaptak, a mozgásszervi státusz rosszabbodása azért bekövetkezik. És ezt a folyamatos profilaxis eddig csak egy kicsit későbbi időszakra tudta tolni a felnőtt korban. This are data from a model in rats. A állatkísérletes alapja van ennek a modellnek, amit most mutatok a ábrán, méghozzá patkánykísérletekben, ahol előidéztek egy ízületben bevérzéseket, akkor azt lehetett látni, hogy elsősorban a bevérzés következtében szinovitis lesz, tehát a nyálkártya, bélelő nyálkártyának a duzzanata gyulladása, és ezt követ időben a porc károsodás, majd a csont struktúráknak a kóros átformálódása, deformációja. While in this rat model, the joint disease was developed az állatkísérletes modellben már egy-egy ízületi bevérzés után gyorsan jöttek ezek a változások, de egy olyan hemofiliás betegnél, aki folyamatos profilaxison van, és ez az amerikai betegeknek az ízületi státuszát mutatja, ott hosszú évtizedek alatt jönnek létre, de létrejönnek ezek a károsodások, látszik, hogy milyen gyakorisággal jön a könyök, a térd, illetőleg a boka ízületi károsodás, hemofiliás artropátia, ahogyan halad előre. This slide here summarizes data from a patient cohort from our center. Ez a tábla már a Bonni Hemofilia Központnak a több évtizedes eredményét mutatja, ahol már ugye évtizedek óta szigorú profilaxis szerint kezelnek minden súlyos hemofiliás beteget. Ez azt jelenti, hogy mindenkinél ellenőrzötten 1% fölött van a völgy faktorkoncentráció, és ennek ellenére például ugye a legfelső megszakított vonalon lehet látni, hogy az idők során a röntgen szkórja,
hagyományos Peterson szkorja a bokáknak, az 90%-ban kórossá válik a folyamatos évtizedes profilaxis mellett is. What we have learned is that nowadays in a prophylactic setting, ugye az első tanulni való ebből a vizsgálatból az volt, hogy folyamatos profilaxison levő betegeknél nem is annyira a tér, hanem a boka válik célizületét. A másik fontos üzenete pedig hát az, amit már ugye feltegettünk, hogy a hosszú távú profilaxis, ha 1% fölötti célértéket tűzünk csak ki, akkor nem elégséges a mozgásszervi következmények kivédésére. There are many data on this issue, and this is ez az egyik más centrumból származó demonstrációja ennek. Ez a Frank Schaeffer klinikának a Ütéki Hemofilia Központnak az adata, ami azt mutatja, hogy ahogy a nyilak mutatják, hogy 3-5% körüli völgykoncentráció lehet szükséges arra, hogy jelentősen lecsökkentsük az éves vérzés gyakoriságot az izületekben, de 10% fölöttinél lesz ez nulla. Yeah, and this just this month has been published in Hematologica. Ez a, this is a recommendation. Hematologikában levő publikáció ebben a hónapban jelent meg, tehát teljesen friss, és ez az Európai Standardizációs Bizottságnak a javaslatát mutatja, ez a CRIDE iniciatíva néven van, talán még emlékeznek, hogy professzor Schramm volt az egyik mozgatója ennek a bizottságnak, és már az ötödik publikációjához jutott el, tehát az CRIDE 5-ös iniciatívról van szó, és az egyik lényeges pont az, hogy ez a bizottság azt javasolja egész Európa szerte, hogyha extended, tehát hosszított felezés ideje 8-as vagy 9-es készítményt tudnak használni, akkor a völgykoncentrációnak arra kell törekedni, hogy legalább 3-5% között legyen. And I believe that with this trough levels we have a good hogy lehet ezt a magasabb völgykoncentrációt biztosítani? Háromféle kategóriáján fog végigmenni az új kezelési mód lehetőségekre. A hosszított felezés idejű készítmények az első, a második a nem faktor alakú kezelések, és a harmadik pedig a génterápiás kezelések. And I will concentrate on the treatment of patients without inhibitors. I will not address treatment specifically patients that have inhibitors. Most nem fog az inhibitoros betegekről beszélni, hanem a nem inhibitoros. And I will have a few slides about gene therapy. And here the products are shown with extended factor 8 half-life. Ez a áhemofiliát mutatja, a hosszított felezés idejű készítmények egy körülbelül másfélszeres fél életidő hosszabbítást tudnak elérni, és ennek az a oka, ennek a limitnek, hogy nem lehet e fölé menni, mert a Willebrand faktor fehérje a hordozó fehérje 8-as faktornak, és a 8-as faktor fél életidő meghosszabbodása után már a Willebrand faktor felezési ideje szab határt ennek a további hosszabbodásnak. For the factor 9 concentrates, a 9-es faktor esetében, tehát a B-hemofiliában ennél sokkal kedvezőbb a helyzet. Itt átlagosan 5-szörös félre hosszabbodást lehet elérni, és az már ugye az eleve hosszabb 9-es faktor felezési idő mellett azt jelenti, ez az 5-szörös hosszabbodás, hogy akár 90 órára is, vagy a körüli értékre hosszabbodhat.
volt a felezési idő? There are mainly three principles by which the half-life is extended in these products. The first principle is pegulation. A háromféle hatásmechanizmussal lehet elérni a 8-as faktor molekula vagy a 9-es molekula felezés idejének hosszabbodását. Az egyik a pegiláció. A pegi az egy olyan nem akkor inert, kémiailag inert molekula, ami vízszerető, hidrofil vegyület, és megnöveli a nagyságát a 8-as faktornak, ami, lehet, ami nehezebbé teszi, hogy a különböző lebontások megtörténjenek. Yes, this approach is used for 1 factor 9 concentrate and 3 factor 8 concentrates. Ezt a pegilációt, ezt 1-9-es faktor koncentrátum fajtában és 3-8-as faktor koncentrátum fajtában használják. The second technology is fusion protein, where the clotting factor is fused with either a part a fúziós technológia, a második ilyen mechanizmus, amely fehérje kötést jelent a 8-as vagy 9-es faktorhoz. Ez lehet az immunglobulin molekulának egy darabja, FC-fragment, vagy lehet maga az albumin, ami egy bőrfehérjezél hordozó fehérje. És azért hosszabbítja ez meg a felezési idejét a 8-as vagy 9-es faktornak, mert ezeknek a fontos vérfehérjéknek van egy úgynevezett megmentési rescue mechanizmusa, amivel újra visszakerülnek a keringésbe. És akkor a hozzá kapcsolt 8-as és 9-es faktor molekula is visszakerül, és meghosszabbodik a felezés ideje. This concept is used with 2 factor 9 concentrates and 1 factor 8 concentrate. Ez két 9-es faktor készítményben és 1-8-as faktor készítményben használatos módszer. The third technology is changing the amino acid sequence of a factor 8 protein. A harmadik mechanizmus, lehetséges mechanizmus, az az aminósav összetételnek a megváltoztatása. Ennél a 8-as faktor készítménynél, ami szerepel, ennél olyan aminósav cserét hajtottak végre, ami kovalensen, tehát kémiailag kötötten összehozza a könnyű és a nehéz láncát a 8-as faktornak, és ezáltal megnövekszik a Willebrand faktorhoz, a hordozó fehérjéhez való a kötődés, affinitás is. Here's a summary of the pharmacokinetic behavior. Végeredményben a nem hosszított standard felezés idő 9-es faktorokhoz képest, ami a jobb ábra sorban szerepel, mutatja a három hosszabbított felezés idei 9-es faktor készítménynek a farmakokinetikai tulajdonságait. Ugye a második sorban látszik, hogy a kitisztulása a keringésből, a clearance az mennyivel alacsonyabb ezeknek a felezés, hosszított felezés idejű újabb készítményeknek, és az alsó sorban pedig a felezés idő hosszabbodását mutatja. And this also translates to a very good efficacy performance. Fontos az, hogy ez hogy megy át a klinikumba, tehát hogy használják a betegek milyen eredményesen. A hosszított felezés ideig 9-es faktor koncentrátumoknál az alsósor mutatja az éves összvérzés gyakoriságot, ennyi a bleeding rate, és ez ugye az egyes hosszított felezés idejű készítményeknél nagyon jó, nullától háromig terjed. If you go to the higher doses of 100 units, nagyobb dózis tartományt nézzük, a
szállegységtetési kilogrammot az egyik esetében, a másiknál 75 vagy 40 egységtetési kilogramm, ugye ez hetente egyszer vagy tiszta ponta, akkor el lehet érni az egy ABR-t, ami azt jelenti, hogy évben egy nézés volt mediánban. Here are the factor 8 products shown with various regimens, varying from 2 to 3 times per week up to 1 a time per week. A 8-as faktor hosszított felelős idejű készítményeknél ez a hatékonyság, amelyet a átlag vagy a medián éves vérzőgyakoriság mutat, az jobb oldalon lehet látni, hogy vagy magasabb érték az 4 ebben a sorban, és azt is lehet látni a következő oszlopban, hogy hány százalékánál a betegeknek nem volt egyáltalán egy év alatt bevérzése ezekkel a készítményekkel. És ez is látszik, hogy 38 és 45 százalék között van. Hogy érhetik ezt el a hosszított felezés idejű készítményeknek? A gyakoriság az 2-3-szor hetentétől hetente egyszeri között mozog ezekben a vizsgálatokban. With a very, very long half-life of the factor 9 product, a 9-es faktor készítményeknél össze lehet kombinálni a kényelmességet, akár a heti egyszeri adást, és emellett is sokkal nagyobb védelem lesz, tehát a vörgykoncentráció magasabb lesz, az egész görbe alatti terület nagyobb lesz. With the factor 8 products, with extended half-life, you have to choose a little bit between whether you want to get high hemophilia esetében, 8-as faktor esetében, mivel nem 5-szeres, hanem másfélszeres csak a meghosszabbodás, ezért a beteg és az orvos dolga, hogy döntsön egy kicsit. Tehát mérlegelni kell, hogy a kényelmi szempontok, hogy adott esetben egy heti egy injekció kimaradjon, könnyebb legyen a terápiát alkalmazni. Vagy a nagyobb védelem kapjon e szerepet. A kettő együtt nem megy, választani kell. Tehát elképzelhető, hogy marad hasonló a gyakoriság, de a hosszított felezés idejű készítménye jóval nagyobb védelemmel érhető, nagyobb biztonság, vagy marad a kevesebb injekció, és hasonló vörgykoncentráció értéket biztosít ez akkor. And this is reflected that with the factor 8 products with extended half-life, you are doing a personalization of the prophylaxis, tanácsadás történik az orvos és a beteg között, és meg lehet vitatni, hogy mi a, tehát egyfajta individuális kezelés, tehát personalizációja, személyes értétele a kezelésnek. Figyelembe lehet venni a vénás hozzáférés nehézségét, hogy mi a fontos a betegnek, a kevesebb injekció, vagy a nagyobb védelem. A aktivitásokhoz lehet igazítani a kezelést, amikor nagyobb sportaktivitás fejt ki a beteg. Tehát ezt egy ilyen tanácsadás keretében meg lehet vitatni. For hemophilia B, I will show you some data that this individualization is hosszított 9-es faktor koncentrátumokkal már nincs jelentősége annyira az individualizációnak, a personalizációnak, a személyre szabásnak, de hiszen a heti egyszeri adás már eleve kényelmes, és emellett nagyon jó védelmet lehet biztosítani magas vörgykoncentrációkat. So this slide I will skip. And now there are coming three slides. This one is a slide that shows the reason for switching. And on the left you can see the most one very important motivation is to reduce infusion. Váltás, tehát a standard felezési idejéről, a hosszított felezési idejéről,
re való váltásnak a szempontrendszerét mutatja, hogy mennyire fontos ez a betegeknek, ő neki, mint orvosnak, inkább fontos persze a nagyobb védelem, a nagyobb védelem az izületi káros bevérzések és a hosszú távú izületi károsodások szempontja, mint a beadás frekvenciája, hogy milyen sok injekciót ad évente a beteg, de a betegek számára bizony ez a legfontosabb szempont, ahogy lehet látni az ábrán. Tehát, hogy a hosszított felezési dél-készítmények csökkentik a beadás frekvenciáját. Persze, ha csökkentjük az injekció beadásának szükségességét, a beadási számot, és emellett megvan a védelem, akkor csökkentjük a vérzések számát, javítjuk a vénás hozzáférés lehetőségét, és javítjuk a betegnek a fegyelmét, hogy beadja valóban azokat az injekciókat, tehát az adherenciát is javítjuk. So, personalization of the therapy with extended half-life is shown here for the factor 8 concentrates. This is on the left. Az ábra a the number személyre szabott kezelés mellett mutatja a faktor fogyasztásokat. A hosszított felezés idei készítmények, ugye a piros, a standard nem hosszított felezés idejűek a kék, és ezek heti testfúj kilogramra számított 8-as faktor felhasználásokat jelentenek, tehát körülbelül 100 körül van az átlag, és hát lehet látni, hogy a személyre szabás után is az extended half-life készítményekből kevesebb egység fogy. Tehát nyilván magasabb az áruk, de ez kompenzálhatja azt, hogy valóban az összfelhasznált mennyiség a hosszított felezés időből kevesebb. For the factor 9 concentrates, it looks much, much different. You see that a 9-es faktor esetében sokkal jelentősebb a különbség a hosszított felezés idejű készítmények javára. Itt ugye a standard dózis eredményesen használt, tehát lehet látni, hogy ez nagyjából minden betegnél jóformán egy kivételével 50 egységre testünk kilogram hetente egyszer, és ennél nagyobb volt a korábbi felhasználású, a kék oszlopok nagyobbak a standard felezés idő 9-es faktor készítménnyel. Tehát itt még egyszer azt mondja, hogy itt kevesebb tere van már a személyre szabásnak, ez nagyon jól alkalmazható, ez a standard dózis. Yeah. Now I would like to skip a few slides. Ez a Bonni saját tapasztalatokat mutatja. Még mindig bomba 20% plazmaredőtő faktor készítményt használ, de nyilván standard lehetnek csak, standard felezés idejek. 80% rekombináns 8-as faktor készítményt használnak, amiből azonban már 80% hosszított felezés idejű készítmény. For factor 9 concentrate, we still have 10% plasma derived factor 9. A 9-es faktor vonatkozásában 10% csak a plazma eredeti felhasználás, 90% rekombinás, és ennek a 90%-nak a 90%-a már korszerű hosszított felezés idejű. So there's a strong shift to extended. De összegezve a tapasztalatokat, a hosszított felezés idején nagyobb biztonságot jelentenek, nagyobb védettséget jelentenek a betegeknek, az ő tapasztalatok szerint is, és néhány esetben csökkenteni lehet emellett a injekció számot 8-as faktor készítményeknél. 9-esnél egyértelműen. What is very important with extended half-life products is a fontos kérdés a hatás ellenőrzése ezeknél a hosszított felezés készítmények szemben a standardokkal, ahol
többfajta módon lehet releváns faktorszintet mérni, jó faktorszint értékeket, addig ezek specifikus laboratóriumi monitorozálást, tehát individuálisan arra a faktorra jellemző monitorizálást igényelnek. Hogyha ez van a betegben, akkor ezzel az adott specifikus módszerrel szabad csak mérni. És ez a labor részéről flexibilitást igényel, és ez nagyon megnöveli a munkáját a laboratóriumoknak. I would like to come to the non-factor therapy. A következő részében az előadásnak a nem faktoralapú kezelésekről beszél. Most persze nem inhibitoros betegek esetében, és ugye ezek közös jellemzője, hogy nagyon hosszú a felezés ideje, akár 40-50 nap is lehet, szubkután lehet alkalmazni, nem kell DNA-san beadni, és ezzel fog foglalkozni az eredményekkel a továbbiakban. This here is the mode of action of imitizumab or Hemlibra. Ez a Hemlibra hatát a emicizumabnak a hatásmechanizmusát mutatja. Ez egy olyan bispecifikus ellenanyag, amelyik a 8-as faktor hatását utánozza. Ez maga nem 8-as faktor, de képes a hatását utánozni az ábrán látható módon. This therapy has been licensed. Ez a Hemlibra, ez világszámos országában már törzskönyvezett, Európában is, Európában különböző alkalmazási gyakoriság elfogadott, a heti egyszeri, a két hetente, vagy a havonta egyszeri kiadás is elfogadott. Here are data from a Helen 3 tanulmány, ami egy felnőtt, nem inhibitoros ahemofiliás betegpopulációt vizsgált, eredményei mutatja, és azt lehet látni, hogy a nem profilaxissal szemben a havonta egyszeri vagy a két hetente való alkalmazással is nagyon előnyös éves másfél vagy 1,3 ABR értéket, tehát éves vérzés gyakoriságot lehetett bizonyítani, ami nagyon előnyös. Another concept that is starting in the very beginning of the clotting factor cascade. Ez egy másik hatásmechanizmust mutat, ami a nagyon elején a véralvadásnak, a véralvadás iniciális kezdeti fázisát érinti. Ugye tudjuk, hogy itt egy nagyon fontos blokkoló fehérje, inhibitor fehérje van, ez a TFPI, és ha ezt valamilyen módon lecsökkentjük, elimináljuk a rendszerből, akkor lehetségesé válik 8-as faktor vagy 9-es faktor hiányában is 10-es faktor generálására, és ezáltal tehát helyreáll a véralvadás egyensúlya. And because it's a very general concept, it works for hemophilia A and B and for patients with and without inhibitors. Mivel ez egy nagyon általános, és mondom, a mechanizmusban a legelején van a véralvadásnak, ez működik A és B hemofiliában is, inhibitoros és nem inhibitoros hemofiliában is. And I would just come here to the perspective of TFPI therapies. Megpróbáljuk összefoglalni ezt a hatásmechanizmuson alapuló kezelést, az anti-TFPI kezelést. Akkor azt lehet látni, hogy nem egyértelműen sikeresek a klinikai vizsgálatok ez idáig. A Baxternek a Takeda egy korai vizsgálati szakban már sikertelen volt a vizsgálaton, mert érzés volt,
a vizsgálat során fokozott vérzéses tendencia. A Bayer cégnek is volt egy anti-TFPR programja, ami nem volt sikeres, mert tromboemboliás szövődmények voltak például két betegnek egy részleges látáskiesése a trombotikus komplikáció miatt. A Novo Nordisk többszörösen felfüggesztette, majd újrakezdte a terápiás programját, anti-TFPI programját. Először egy ugye preklinikai, még nem klinikai, nem emberen, hanem majomkísérletben látott tüdőembolia miatt, majd aztán a humán 1-es-2-es fázisi programban is volt trombotikus eset, tehát ez nem működik egyelőre. A Pfizernek lesz egy 3-as fázisú vizsgálata. Mindenesetre összességében elmondható, hogy ez a nagyon az elején beavatkozó hatásmechanizmus, az anti-TFPI, az további bizonyítást igényel, hogy ez egy biztonságos kezelés lehet. Szóval ezeket ő személyesen még nagyon korai vizsgálatoknak tartja. Tehát be fogja mutatni egy összefoglaló táblázatot a génterápiás vizsgálatokat, itt láthatok, és utána ki fog venni egy A és egy B hemofiliás génterápiás vizsgálatok részletezésre. This is a hemophilia B study program, and what you can see here in these 10 patients. B hemofiliás génterápiára egy vizsgálati példa. Itt azt lehet látni, amikor a 9-es faktor koncentrációját a kezdetihez képest a génterápia utáni időszakban mutatva, az egyes betegeknél már 10 betegről van itt adat. Azt lehet látni, hogy általában 30% körülire emelkedik a 9-es faktor koncentráció, 10-valahánytól egészen az 50%-os értékig. A betegek nagy része egyáltalán nem vérzett már a génterápia után, és gyakorlatilag nem volt 9-es faktor felhasználás utána, nem volt szükség 9-es faktor beadására a betegek többségénél. Mondjuk azt, hogy a mostani tudásom szerint a tartós 9-es faktor termelődés fönntartható legalább 10 évig a mostani eljárásokkal, úgy tűnik. For hemophilia A, this is another. Ez a B hemofilia után az A hemofiliás génterápiára egy példavizsgálat, és azt lehet látni, hogy bár a génterápia után 100%-os tartomány közelére emelkedik a 8-as faktor, szinte normalizálódik, vagy a betegek többségében normalizálódik, a több mint 3 éves követés során azonban egy tendencia van a 8-as faktor aktivitás csökkenésére. Tehát nem teljesen stabil szemben a 9-essel a termelődés a génterápia utáni években. So after 3 years, the median. Ahogy lehet látni a legalsó sorban, hogy 3 év követés után medián 20%-ra csökkent a vissza a 8-as faktor koncentráció, de egészében véve sikeresnek mondható ez a génterápiás vizsgálat is. Abszolút szinte nem volt 8-as faktor felhasználás, nem kellett 8-as faktor injekciót adni a betegeknek, és nem volt vérzés. So in principle, gene therapy is working. The proof of concept has been done. It is substantially reduction in the annual bleed rate. Hogyha most egész évben foglalja össze a mai helyzetet génterápiában, azt lehet mondani, hogy úgy tűnik, hogy a B hemofilia esetében bizonyította a koncepciót, és már egy elfogadható
bizonyíték gyűlt össze arról, hogy nagyon lecsökkenti az éves vérzés gyakoriságot. Abba lehet hagyni a profilaktikus 9-es faktor kezelést, és nem volt különösen biztonságossági szempont, ami felvetné a kérdéseket, vetne föl. A hosszú távú biztonságosság szempontjából azért az nem eldöntött, hogy van-e a vírus vektor, ami beviszi a normális 9-es faktor vagy 8-as faktor génjét, az mennyire tud beépülni az emberi DNS-be, hogy ez okozhat hosszú távon problémát, vagy sem. A álhemofília esetében még több problémát kell kiküszöbölni. Az egyik abból ered, hogy a természetes termelő helye a 8-as faktornak az nem is az a máj sejt, ahova a génterápia beviszi valójában a 8-as faktor gén, hanem a májban levő, nagyjából leginkább a májban levő érfal sejtek, szinuszoid endoteliális sejtek. De nem oda visszük be a génterápiával, hanem a máj sejtbe, és ez ott adott esetben májfunkciós eltérést okozhat, és ez az immunválasz a májsejt ellen az azt érheti el, hogy lecsökken a 8-as faktor termelődés. És ezért mellette immunszupressziót, szteroidot kell adni, ami azért mellékhatásokkal bizonyos értelemben rendelkezhet. Tehát itt még nem olyan pozitív, alapvetően még megoldandó klinikai kérdések lehetnek az álhemofíliás génterápiában. And now this is a summary slide that prophylaxis that we are doing nowadays is not really eliminating. Ha összeakarja foglalni az egész előadást, azt lehet mondani, hogy az a tanulsága, hogy a profilaxis, amit hagyományosan alkalmazunk, az nem képes teljesen eliminálni a vérzéseket súlyos hemofíliában, végül is ízületi károsodás alakulhat ki az évtizedek során, és a völgykoncentráció emelése ezért a cél, 3-5%-os völgykoncentráció vagy több. A hosszított felezési idejű készítményekkel, vagy a non-faktor kezelésekkel, tehát emicizumab, hemlibra kezeléssel ez a cél úgy tűnik, hogy elérhető. A másik vonulata az új kezeléseknek a génterápia, ami most már úgy néz ki, hogy bizonyított, főleg a B-hemofilia esetében, és közel van a klinikai használathoz, klinikai bevezetéshez. Yeah, thank you very much. I'm sorry that the talk took a little bit longer than expected, and I'm not sure whether we have time for questions. I would be happy to answer questions if there are some. The question is if you have time or... Yeah, because, I have time. So then we will go through. Megköszönte a figyelmet, és elnézést kért, hogy egy kicsit hosszabb volt az előadás, de hát nyilván ez a tolmácsolás miatt van, és még rendelkezésre áll, és nagyon szívesen válaszolnak kérdésekre, azt is megpróbálom tolmácsolni. Nemes doktor, a kérdésem a következő, hogy ugye nincs bevezetve a klinikumban a 9-es faktor génterápia, úgy értettem, de a legelőbb. None of the gene therapies are approved yet. Sem az A, sem a B hemofíliás génterápia nincsen engedélyezve klinikailag, tehát a klinikai vizsgálatok folynak, oda lehet csatlakozni adott esetben. És ő nem is érzi úgy, hogy ez a nagyon közeli jövőben, 2-3 éves előre tekintésben ez bekövetkezhet, hogy az Európai Unió vagy az Egyesült Államok hatóság, az FDA ezt engedélyezni. Nincsenek még olyan eredmények, ami miatt ezt megtennék. Jó, köszönöm szépen. Nekem is lenne kérdésem.
professzor úrhoz. A 9-es faktorok közül ajánl két változatot. Az egyik a hosszított felezési idejű, a másik simán rekombinás faktor. Melyiket célszerűbb alkalmazni, melyik a sikeresebb a terápiás gyakorlatban? Mit ajánl, hogy Magyarországon, amikor a betegszervezet leül tárgyalni az egészségbiztosítási pénztárral, milyen irányokat legyen a tárgyalás, mi legyen a nyomásgyakorlásunk? Little pressurize them for the new therapies. Yeah, in my view, it's very clear that for hemophilia B, hosszított felezés idei készítmények olyan előnyekkel rendelkeznek, hogy minden beteg gyakorlatilag profitál belőle, ez lenne a mai kezelési mód, tehát hosszított felezés idei készítményeket kell használni. Hogy önálluk miért van egy kisebbség, aki még hagyományos 9-es faktor készítményt használ, az azért van, mert egy része nagyon magas sportaktivitás fejt ki, akár versenysportolók is lehetnek, akiknél ezekre a kis csúcsokra, amikor nem 20 vagy 10% körül van a hosszított felezés idejével folyamatosan a faktorszint, arra szükség van a sportaktivitás miatt. Tehát ezek a betegek, annak egy B-hemofiliások minden nap egyszeri 9-es faktor injekciók vannak, és ennél a kisebbségnél lehet előnyebb megtartani a standard konvencionális. Más kérdés? Kérdezzetek, hogy kérdezhetjük azt, hogy a szociális összetétele és a elsősorban a munkaképessége. Milyen a boni, volt-e már erre felmérés, hogy a boni hemofiliásoknál hány százalék dolgozik, hány százalék, aki rokantként éli az életét, ezek az összetevők. The question regarding your patient cohort and the social integration of your patients and also the proportion of patients who are active in work, who are invalid for work, so that is the question. Do you have any study of your patients regarding the social and the working as working activity aspect of your patients? We recognize that patients that have a higher protection are in principle more active. Hát összességében arra értelmezte a kérdést, hogy a hosszított vagy az új terápiák azok javítják mindenképpen a munkaképességet. Nagyobb része lesz aktív a betegeknek, és akiknél már ugye kialakult a mozgásszervi következmény, azt már teljesen nem tudja visszafordítani nyilván, de ezek a betegeknél is kevesebb a fájdalom, kevesebb a vérzés, és lassúbb a progressziója a mozgáskorlátozottságnak, és ők is nyernek bele. A másik csoportja a betegeknek, akik ezt az intenzívebb faktorfedést, vagy nem faktorterápiával gyerekkorban elkezdik a profilaxis, nyilván ezekről még nincs meg a végső adat, de az a tapasztalat, hogy vérzésmentesek tudnak maradni nagy részben, és azt lehet remélni, hogy egyáltalán nem alakul ki ízületi károsodás ezeknél a betegeknél. És az én utolsó kérdésem az a műtétekhez kapcsolódik. A hosszított felezési idejű gyógyszerek milyen sikert mutatnak fel a műtétek során? Egyáltalán merik-e alkalmazni, vagy műtéteknél csak a standard készítmények jöhetnek számításba. Vannak-e erre már gyakorlati tapasztalatok? Yeah, so in general,
A 8-as faktor vonatkozásában van komoly saját tapasztalatunk, nagyon előnyösen használhatók műtétek, körülmények között, műtét előtt, műtét közben, a műtét utáni időszakban egyaránt, és csökken az összes injekciószám, ami egy műtétnél szükséges, csökken az összes beadott mennyiség, ami egy műtétnél csökken, tehát az egység összességében. Ki lehet adott esetben hagyni injekciót egy nap, de mindenképpen hamarabb lesz napi egyszeri adagolásra áttérni. Tehát itt ők nem térnek át a műtéteknél. A B-hemofiliánál más eset, ott áttérnek, de ennek inkább financiális oka van, mert ugye a más a visszatérítése, a kórházban felhasznált készítményeknek, meg más, amit ő fölír az otthoni kezelésre való alkalmazásnál. Itt bizony számít az egységenkénti ár. Az egységenkénti ár az nyilván jóval magasabb a hosszított felezési készítményeknél. Lehet aztán, hogy mégis az megéri, mert ugye kevesebb egységet kell felhasználni, de ezt nem veszik ott figyelembe. Tehát ők igenis átállnak B-hemofiliás műtéteknél hagyományos felezés idejére, de az irodalomnak a tapasztalatát nézi, ott B-hemofiliában is jól alkalmazhatók ezek műtéti körülmények között. Professzor úr, ugyanez a tapasztalat Magyarországon is, hogy a költségvetés, a pénzügyi feltételek, azok nagyon meghatározzák, hogy mely gyógyszereket alkalmazzák. Német sors, az a magyar sors is ezek szerint. So the Hungarian destiny is similar to the German, because here is also the fact that regarding the authorities, the insurance, they are counting just the unit per price. So these economical regards are dominating their thinking. Egyetlen előnyünk van, hogy a magyar hemofiliások nagyon jól szervezettek, és nem csak most, ezen az öt napon jönnek össze érdekeiket érvényesíteni, hanem egész évben folyamatos munkát végzünk, és minden egyes minisztériumi és egészségbiztosító tárgyalásnál ott van az egyesületünk is, és igyekszünk azokat az érveket elmondani, amit talán az orvosoktól kevésbé fogadnak el, tőlünk viszont talán jobban. It seems that one of the advantages of Hungary that the patient organizations are really active in this regard, and they are representing themselves every, not only this summer camp, but in every discussion with the authorities, and maybe it's really important to improve the Hungarian hemophilia care. Nagyon köszönjük a professzor úrnak az előadását. Remélem, hogy majd személyesen is találkozhatunk önnel. Szívesen látjuk Magyarországon, amikor majd erre lehetőség van a járványhelyzet miatt. Köszönjük szépen a mostani előadását. These are the words of the thanking, and of course it was very important that you gave that lecture, and hopefully we can invite you one time personally as well here in Hungary. So thank you again, Johannes. Yeah, thank you, László. It was a pleasure for me, and it would also be a pleasure to come the next time personally to Hungary. Thank so you. Enjoy your summer camp. Thank you very much. Thank you. Köszönöm, és nagyon szívesen részt vesz, adott esetben személyesen is.
Köszönjük szépen, és most az a kérdésünk a főorvos úrhoz, mivel szeretnék kiegészíteni még az előadást, és mivel zárnak? Hát csak a magyar dolgokkal, mi a helyzet Magyarországon. Ugye mi is használunk még plazmeredetű készítményeket áhemofíliában, használunk, és ez nagyjából kiegyensúlyozott fele-fele rekombináns készítményeket. Nagyon kis arányban használtunk eddig hosszított felezés idejű készítmény. B-hemofiliára még egy szóval rátérve egyáltalán nincs más, mint plazmeredetű készítmény. Tehát rekombináns és pláne hosszított felezés idejű egyelőre nincs Magyarországon. A magyarországi hosszított felezés idejű készítmények sora az csak kettő, ami már a piacon van. Az egyik egy ilyen FC receptor, a mutatott hatásmechanizmus, a másik egy glikopegilát készítmény, és lesz egy harmadik bevezetése, és szeptemberben lesz egy tender ezekre a hosszított felezés idejű készítményekre vonatkozóan. Tehát elképzelhető, hogy belép egy harmadik pegilárt készítmény is, és elképzelhető, hogy nőhet az aránya a hosszított felezés idejű készítményeknek. Én azt gondolom, hogy az volna a fontos, hogy mind a kezelőorvosok ott lévő képviselői, mind a betegegyesület képviselői küzdjenek az új terápiákért. Mert Magyarország mindenütt a világon elismerik, hogy mennyiségileg csúcson van. Mivel itt akkora az igény, sokféle ok miatt nem haltak meg a hemofíliások, stb. A HIV miatt, stb. Itt nagyon nagy mennyiségi felhasználás van. Ebben nincs már elmaradásunk a legnagyobb, leggazdagabb országokhoz képest sem. De a minőség lesz a következő. Lehet, hogy a hosszított felezés idejiek nem fognak sok életet megmenteni plusz ahhoz képest, ami eddig, de a kényelme szempontok, az életminőségi szempontok ott vannak, és én még egyet mondok, ami itt nem hangzott el, hogy az életveszélyes vérzések előfordulhatnak egy gyenge profilaxis mellett is. Agyvérzés, testüregi vérzés, retroperitoneális. Meg egyáltalán egy sérülésnél, hogy mekkora vérzés jön, az azt megszabja, hogy mekkora a védettség foka. Én tapasztalatom szerint a mi felnőtt betegeink nem használnak elégszer profilaxist. Éppen, hogy rá tudtuk beszélni, hogy használjanak profilaxist, a következő lépés az volna, hogy sűrűbben használjanak profilaxist, de ebben segítene a hosszított felezés ide. Tehát egy nagyobb védelmi szintet biztosít traumák, életveszélyes vérzések ellen, és csökkenti a vérzés gyakoriságot, és mégiscsak csökkenti a mozgásszervi következményeknek a progresszióját. Tehát küzdeni kell érte. Az OEP egyet fog nézni, ez drágább, ezt fogja nézni. Tehát azért fog harcolni, hogy minél kisebb mértékben jöjjenek be, minél később jöjjenek be. Ezt kéne elérni valahogyan módon, hogy előbb jöjjenek, nagyon mértékben, minél több betegnek álljanak ezek rendelkezésre, akkor lesz minőségibb a kezelés. Tehát én magam ezért küzdök, és azt javaslom, hogy önök is ezért küzdjenek. Én az egyik ábra nem volt olyan szép látványos, de egy grafikon mutatta, hogy még az enyhe hemofíliásoknál, meg a középsúlyos hemofíliásoknál is elég komoly ízületi károsodások alakulnak ki, elsődlegesen boka ízületi károsodások jelennek meg. Igen, én ezt láttam, találkoztam holland hemofíliásokkal, akik már régóta profiloxison vannak, és bizony a bokája mindegyiknek beteg volt. És a boka műtétre várt pont az, akivel tárgyaltunk Hollandiába. Tehát ez a nem látványos görbe a gyakorlati életben bizony eléggé gyakori. Egy átlag hemofíliás odajön, ő állítólag a világ legjobb ellátását kapja, és ugyanúgy biceg, mint mi.
Tehát ez a bizonyos profilaxis, ez egyet tessék megtanulni. Az nem profilaxis szerintem, én biológus vagyok, és azért merem ezt állítani, ahol a betegnek a faktorszintje le tud esni nullára, tehát 1% alá. Az nem tekinthető profilaxisnak. Márpedig, ha ritkán adjátok magatoknak, tehát 4 nap, vagy 5 nap, vagy hetente egyszer, vagy kétszer, akkor biztos, hogy van 0%-os faktorszintetek, ha pedig van 0%-os faktorszint, akkor meg van bevérzés is, csak nem érzitek, mert általában lecsökken a fájdalom küszöbötök, és egyszerűen nem veszitek észre se, hogy fáj. Reggel, amikor elindultok, egy kicsit nyöszörögtök, hogy jaj, Istenem, már nehezen mozog a térdem meg a bokám, és napközben bejáratódik, és azt hiszitek, hogy hát akkor nincs is semmi probléma. Nem, csak szépen reggel még a fájdalom küszöb le, alacsony volt, és az szépen fölmegy, megisszátok a kávét, megeszitek a kaját, jön a gyerek, más problémák jönnek, és azt hiszitek, hogy hát ez nem fáj. Persze, az agy kikapcsolja a fájdalomérzetet, de valójában fáj, és amikor fáj, akkor roncsolódik is. Akkor roncsolódik is. Úgyhogy ez teljesen jogos. A másik, én annyit tudok mondani professzor úrnak, hogyha nem fogy el a faktor, nem tudok harcolni. Tehát gyerekek, ha nem használjátok, akkor nincs érvem. Hogyha 20%-a, 30%-a megmarad a faktornak, holott én matematikailag kiszámolom, hogy mennyi az, amennyi kellene, akkor hiába érvelek az Vincicki Áronnak, aki holnap jön előadást tartani, hiába érvelek, azt mondja, hát Lacikám, eltoljuk szeptemberre a közbeszerzést, amit júniusban szerettünk volna. Hát miért ne toljuk el? Hát még mindig van gyógyszer. Értitek? Tehát nem, nincs politikai erőm, mert a közgazdasági érvek felülírják egy másodperc alatt. Hát el se fogyott, akkor most minek pattogjak? Értitek? De az, hogy nem fogyott el, az nem az én bűnöm, hanem mindannyiunké, közösen. És az a baj, hogy a saját egészségeteket spóroljátok meg. Azaz, hogy teszitek tönkre. Mert szép fokozatosan, amikor fáj, akkor egy kis halált éltek át ott azon a helyen. Ott valami, egy sejt, egy szövetdarab, egy ízület hal meg. Tehát a saját halálotokhoz járultok hozzá minden egyes hanyag nappal. Ezt is tessék tudomásul venni. Ezt orvos nem mondja el, mert nem illik neki ilyet elmondani. Én betegként, meg biológusként elmondhatom, mert én hiteles vagyok ebbe. Úgyhogy ez én most ezzel bocsájtalak el benneteket a mai napon. Holnap tovább gondoljuk ezeket a dolgokat. Holnap várjuk a főorvosukat ugyanúgy, és kérjük, hogy ugyanúgy egészítse ki az előadást. Miről fog szólni a holnapi? Hát az bizony a rossz... Emicizuma, tehát a faktor helyettesítő, és ott azért ott lesznek olyan kérdéseink, ami a trombózissal függ össze. Tehát ott azért ez a kérdés, tehát nagy előnyei vannak azoknak a készítményeknek, amelyik folyamatosan fönntart egy állapotot, és az segít, de mi van akkor, ha műtét van, mi van akkor, ha az illetőnek van trombózis hajlama, ezeket a kérdéseket, ezek még nem tisztázottak teljesen, ezekhez alkalmazkodni kell, itt még a diagnózist úgy kell felállítani, meg a terápiát is úgy kell belőni, hogy ezek a kockázatokat csökkenteni kell. Úgyhogy kíváncsi leszek, a londoni professzor holnap, Dolan professzor mit fog bemutatni. Nagyon köszönöm a német professzornak, és köszönjük meg a CSL Berlinnek. Ők szervezték meg a mai napi előadónkat, a CSL Bering. Köszönjük szépen a támogatást.